closely right from the beginning is your partner and editor, Agnes Hranitzky. And she's really doing more than editing because she's very close to the whole conception of the film. Hát ő végig jelen van mindig a filmben. Well, she's present all through the making of the film. És hát gyakorlatilag társalkotó. And she is co-author. És hát nincs döntés nélküle. And no decisions are made without her. Egyrészt, mert pontosan tudja és érti, hogy mert tényleg közösen csináljuk. Partly because she really knows and understands things, because we do work together, we make the films together. És hát szóval ennek van egy ilyen normális hétköznapi menete a forgatáson, az előkészítésben, a vágásnál, mindig. And there is an everyday process of making these films with the preparations, the shooting and the editing. De hát, hogy úgy mondjam, a családnak van még egy nagyon fontos tagja, a zeneszerző. Well, there is another very important member of the family, and that's the composer. Akivel 15 éve dolgozunk együtt. With whom we've worked together for the past 15 years. És hát nélküle ezek a filmek biztos nem lennének ilyenek. And without the composer, the films wouldn't be what they are. Szóval róla azt kell tudni, hogy ma már olyan a viszonyunk, hogy ő bemegy a forgatás előtt egy hónappal a stúdióba. What about our relationship? I must tell you that he would go into the studio a month before the actual shooting takes place. És megcsinálja a zenét. Would compose the music. Odaadja nekünk. Gives it to us. És mi ezt használjuk már a forgatás alatt. And then we already use the music at the stage of shooting. Tehát nem itt a zene ugyanolyan főszereplő, mint a táj, vagy a színészek, vagy a történet. Music plays an equal role to the actors, or the scenes, or the story. Szóval, és hát annyira bízunk benne, hogy mi oda sem megyünk a stúdióba. Ő már csak bemegy, csinál valamit és hozza. And we trust him so much that we don't go there into the studio. He composes the music and brings the music to us. Szóval, hogy valahogy ez egy ilyen 15 éve kialakult, nagyon szoros és nagyon baráti és nagyon elmélyült viszony, amiben már nem kell beszélnünk semmilyen fajta komoly dologról. It's a very close and very profound, very friendly relationship which has been shaped over the past 15 years, and it's a relationship where we don't need to talk about anything serious. Tehát nem beszélünk művészetről, soha. We never talk about art. És soha nem beszélünk filozófiáról. Never talk about philosophy. Nincsenek esztétikai kérdéseink. We don't discuss aesthetics. Csak egyszerűen mindig nagyon konkrét, praktikus dolgokról beszélünk. We always talk about very concrete, practical issues. What about your relationship with cinematographers? Because Werckmeister Harmonies has a very unified look, and I never would have guessed this, but it has, 7 directors of photography. Ja, hát az egy nehéz dolog mindig, mert ugye az ember mindig az operatőr kezében van. It's always a difficult thing because one is in the hands of the cinematographer. És hát nem mindig találjuk meg azt, aki Szóval amit mi kérünk, az nagyon nehéz. And what we ask is a very difficult task. Szóval nagyon nehéz fizikailag is, és szakmailag is. Both in physical and professional terms. És hát van, amikor valaki ezt nem tudja jól megcsinálni, és akkor attól búcsút veszünk, valakinek nincs ideje dolgozni velünk, van, aki meg tehetséges, az meg esetleg máshol követel hibát, szóval, hogy ez mindig nagyon nehéz egy kameramannak. And it's always very difficult to find the right person. Some just simply don't live up to it. Some don't have the time we require. Some are talented but make mistakes elsewhere. So it's very difficult to find the right person. De hát elég autokratikusak is vagyunk, szóval
én nagyon precízen mindig meg tudom mondani, hogy mi az elejekép, mi a végekép, szóval minden eléggé diktálunk. And we are quite autocratic, and we tell the cinematographer what to do. I very often, very precisely give what the opening picture or closing picture should be. De el kell, hogy mondjam, hogy a legjobban a Medvigy Gáborral dolgoztunk idáig, akivel ezt a filmet, a Kározatot csináltuk. But I must admit that the best relationship we had with Gábor Medvegy, who shot Damnation. Szóval ő vele jó volt dolgozni. It was good to work with him. I saw your recent films first, and then last week in this season I saw the early ones, and I was amazed by how different they are, because instead of these long takes of the landscapes, you're using a lot of close-ups, people in rooms, claustrophobic apartments, very much everyday situations. What kind of ideas did you have about cinema when you started? Because you actually started making your own films at 16 before you became a professional filmmaker. Ja, hát egy dolog biztos volt, hogy nem fogunk kopogni az ajtón és bebocsájtást kérni a filmiparba. Well, that one thing was certain, that we won't knock at the door of the film industry and ask for permission to be let in. Szóval azért, mert azt gondoljuk, hogy minden, ami a filmiparban történt annak idején, az nagyon hazug volt és nagyon ócska. Because we felt that everything that was happening in the film industry was a lie, and it was a very cheap and bad thing. Azt gondoltuk, hogy itt nincs értelme ezekről tárgyalni, egyszerűen be kell rúgni az ajtót, és meg kell mutatni, hogy milyen a valódi élet. We thought there's no point talking to and negotiating with these people. We thought we really need to kick the door in and show them what life really is. És meg kell mutatni az embereknek is, hogy milyen a valódi élet, mert ritkán látják a vásznon. And we have to show to people what real life is, because they hardly see it on the screen. És innen meg már nagyon egyszerű volt. Azt gondoltuk, hogy a filmeknek olcsóknak kell lenni. And from then on, it was quite simple. We thought that making films should be cheap. Hogy kevés pénzből, hogy low budgetnek kell lenni. That we should be able to create films with low budgets. 16 mm-esnek, fekete-fehérnek. That they have to be black and white, 16 mil. Kézi kamerával. With handheld cameras. Nem professzionális színészekkel. With not professional actors. És sok közelivel oda menni, belemenni az arcába, megmutatni. And with a lot of close-ups going straight into their faces, as it were, to show the faces. És elmondani, hogy milyen szociális problémák vannak. And to tell what social problems we are facing. És aztán, ahogy az idő haladt, úgy jöttünk rá, hogy a problémák nem csak szociálisak. And as time went by, we started to realize that problems there are, but not only of the social nature. Hanem egy kicsit ontológikusak. But ontological. Aztán utána meg rájöttünk, hogy kozmikusak. And there are cosmic problems as well. És aztán kiderült, hogy már az időjárás is, és minden rossz. And then we found out that even the weather, everything was bad. És innentől kezdve nincs mit csinálni, csak totálissá kell tenni az egészet. And from then on, there's nothing else to do but to make it total. És a kétségbeesésnek egy ilyen teljességét kell nyújtanunk. And to create a complete desperation. És minél kétségbeesettebbek vagyunk, annál több lesz a remény. And the more desperate we are, the more hope there is. Szóval ez ilyen egyszerű. And that's quite simple. Okay, I'll buy that. What about the clip we just saw from The Outsider? Because these are people, I mean, they are outsiders in that film. They're, it's a poor musician, kind of hippies, basically. And were these people who basically were not seen in Hungarian films at that time? Ja, hát mi arról voltunk nevezetesek, hogy mindig olyan embereket mutattunk a vásznon, akiket soha nem lehetett látni. Well, we've been always famous for showing people on the screen who couldn't be seen elsewhere or before. Ezek is olyan emberek voltak. Én azt gondolom, hogy abban az időben nagyon fontos volt egy másfajta
elbeszélésmódot, egy másfajta nyelvet találni, a narrációnak egy másfajta stílusát megtalálni. I think at those times it was quite important to find a different kind of narrative. Szóval, hogy az izgatott minket, hogy hogyan lehetne esetleg epikus filmet csinálni. We were quite intrigued by how we can make an epic film. És hogy, mint tudjuk, az epika az tökéletesen ellentétes a filmmel általában. Of course, as we all know, that's quite the contrary of the film genre in general. Tehát ez valahogy olyan izgalmas kihívás So volt. it's looked like an exciting challenge. És plusz nagyon szerettük ezeket az embereket, ezeket a fiatal embereket, mert azt gondoltuk, hogy a marginalitásról kell beszélni. And we love these young people very much because we thought we have to talk about people who became marginal, who are on the margins. És miután mi is ugyanilyen marginálisok vagyunk, mint ők, And because we ourselves are exactly as marginal as they are. ezért azt gondolom, hogy ebben semmi különös nem volt ilyen filmet csinálni. Therefore, I think it was nothing special to make a film about them. But are you still regarded as marginal inside Hungarian cinema? I mean, now you're a major presence on the international festival circuit. How are you regarded at home? Hát, most már beleöregszünk egy helyzetbe. Well, we are growing into, aging into a situation. Szóval most már ugye már kicsit nevetséges is lenne ma már ugyanebbe a... Szóval nem lehet az ember már ennyi idősen ugyanilyen, mint 22 évesen. Szóval Well, it would be slightly ridiculous. One can't be the same now at this age as one was at the age of 22. És aztán a közönség is együtt nő föl velünk, és aztán már valahogy most már ez a marginalitás lekerül a napirendről. And of course the audience grows up with us, and this marginality just comes off the agenda. But what sort of audience do you have in Hungary? Do you now have a younger audience as well? I mean, who are the people who see your films? Ja, annak nagyon örülünk, hogy most 4 hete megy a Werckmeister a magyar mozikban, és telt házakkal megy, és fiatal emberek nézik. Yes, we are very happy that there are young people watching Werckmeister Harmonies, which was released in Hungary 4 weeks ago, and it's being played with full houses, and there are a lot of young people among the audience. Ennek tényleg nagyon örülünk. We are particularly happy about that.